Sziasztok srácok! Újabb Stumbleguys-os videó, és ha nyerek, akkor fejlődök, ha meg veszítek, akkor visszafejlődök, úgymond skinekben. És ő egészen speciálig megy. Most átrakom Commonra, mondjuk legyen ez a kalapos csávó, és kezdődjön a videó. Nem ő. Egyébként normál game lesz, addig megcsinálom. No. Nem mondom megcsinálom, oké, ezt senki nem látta. Na, ezt már láttátok. Na és amíg betölt a pálya, addig iratkozzatok fel és nyomjatok egy lájkot. Na, vicces is a pálya. És ha az utolsó körben bent maradok, srácok, akkor már tovább mehetek egy skinre. Top 8 közé bejutok. De lehetséges, hogy nem fogok bejutni. Úgy köszönöm szépen ezt a sok-sok feliratkozást. Igen, és most direkt nem véletlenül elrontottam. És srácok, ne mondjátok, hogy most Common skinre kell, hogy maradjon. Na srácok, kékekkel vagy? Nem tudok. Ó, nem áll srácok, de pedig régebben tudtam ugrani. De nem! Srácok! Ne! Jó! Ó, basszus, srácok, bocsánat, hogy csúnyán beszélek, bocskesz. De nem a csúszást az E betűt. Jó. Ó, srácok! Hat. De nem más srácok. Ne. És jó.
Azaz! Srácok, gyerünk! Szurkoljatok egy feliratkozással! Aha, ott egy... De úgy. Srácok, gyerünk egy feliratkozás, egy like. Fú, bocs, hogy ennyi mondom már. Srácok, az a helyzet, hogy ugyanazzal a Camonnal kell maradnom, akkor 3 meccs lesz, vagy 4. Jó, az mellettem ülő megnyerte, és mellettem ülő ment át az Uncommon-ra. Nem, ilyenkor már egyből a ré. Ja, és a mellettem ülő 2-t ugrik, mert nyert, úgyhogy ment át a rare szintű karakterre. Úgyhogy, ja, kezdődjön a második meccs, indítom a partit. Na és megy a parti. Vagy már elindítottam a meccset. És mindjárt ficcen a következő. Csak hadd ugorjak át egy Uncommon-ra, vagy egy rare-re. Aztán az egyből arra sállart, de nem. De nem. Typhoon. Jaj, srácok. Na, mi történik itt, kérem? Mi történik? Oké. Oké. Onnan át is ugorhatok. És srácok, első. Addig itt nézzük. Bepattogok a labdával. Ja. Tesóm bepattogott. Na, addig itt nézik a Starbird-botokat, hogy hülyéskednek. Igen. Addig megnézem, hogy hány megtekintés érkezett a videóra. 18. Görgessük oda megtekintéseket erre a videóra. A lájkokat. Meg a szubokat. Na most hadd ugorjak át egy Uncommon-re. Ja. És botok ellen. Nem áll. Ne rúgjad be a rugát.
Na srácok, itt ficcenek be a célba. Bám, negyediknek. Ezek a botok, srácok, ezek a botok. Ott tudja ezt is elmondani. Ugye. Na srácok, bejutottunk. Döntőbe most már meg kell nyernem és... Itt már csak az dönti el, hogy És 2 szintet milyen ugrok. pályá lesz. Rás Howard. Na srácok. Hú, hát Fú, srácok, vamos, gyerünk. Így vamosszal szurkoljatok, hogy megnyerem egy vamosszal. Kérlek srácok, egy vamos. Vamos. Még GG-vel. Gyerünk srácok. Egy már kiesett. 2. Jaj. Oké, srácok. Itt ficcenek át. Na srácok, szoros itt a mérkőzés. Srácok, gyerünk! Gyerünk! Oké. Már jönnek ezek a falak, srácok, úristen! Ó, ne, srác! Jó, de én is léphetek egy szintet Ánkám 5-re. majdnem elvittük idő elfogyásig. Ja, hát még kis látta az idő. Mondjuk ez a pánk hajas. Én vágom, mehetek már egyből legára. Ó, srácok. Na mindegy, addig csináljuk. Mennyien vannak online? Az igen. Srácok. Minden szint. Már nem is kell játszani. Biztos. Na srácok. Hú, mindjárt bedobja nekünk a következő pályát, az beficcen. Most már nem baj, ha a tesóm nyeri meg, mert én már... És Ice most ne rúgjál. Hívjuk úgy, hogy telefogyazok pálya. Én csak itt a botokat tudom. De srácok, már megint. Mi a kapa? Á, srácok. És nem. Vagy de. Ez simán. Labda. De srácok. Jól van-e? Labda. Labda.
Nos, srácok, itt Ficen a következő pálya. Nézzük. Borító, himbilimbis. Himbilimbis floor flip. Még ma rakok ki egy shortcot is. Lehetőleg a legkésőbb hajnalban, vagy éjfélkor. Ami nem. Oké, itt Ficenek be a célba mindjárt, srácok. És srácok, a trükkös beérkezés. És beadtam, srácok. Na srácok, bejutottunk, azaz, és most következik a mindent eldöntő Rush Hour, de nem. Nem. Space Race. Ja, én is tudom. De itt jókat lehet labdámótozni. Srácok, különben. Itt jókat lehet labdázni. Jól van. Ne, de nem már, srácok. Egy ilyennel, és ezt most én fogom nyerni. Igen, mert itt már én át fogom adni. És akkor legával kezdhetek, vagy zárhatom a videót. Nem speciállal kell zárni. Na, srácok, még ezt átengedi, aztán a másikat meg. Na, srácok, itt Ficenek backérba. Jó van, nem Ficenek még. Én mindjárt Ficenni fogok. Kipróbálom ezt. És nem.
És srácok! Eső! És be is ficentem a célba. Ez egy hosszú videó lesz, de nézzétek végig, megajánlom. Srácok, felértem. Megyünk olaszba, de nem tudjuk, hogy mikor. Srácok. Srácok, egyel szömbben belesett ki. Na oké. Lávarás. Ha megnyerem. Nem. Srácok! Léci. Srácok! Na úgy van. Na úgy van az, srácok. Na srácok! Majdnem. Úgy, srácok, jók vagyunk. És nem, srácok, ne. Ne. Azaz, srácok! Vamos! Azaz! Beficentem a célba, vamos! Vamos! És srácok, egyből leg a szintre ficcenek. És srácok, az lesz, hogy ezt lejátszuk, vége lesz a videónak. Szerintem még gyors megcsinálom az index képet. Ezt nem tudom, hogy mi legyen. Szerintem az egész karaktersor benne lesz, ha. Vagy csak a kamerasor. De mindegy. Aztán gyors összevágom az index képet, videót. Meg majd holnap látni fogjátok. Beidőzítem. És leszévelem.
holnap 10 vagy 11-kor feltöltődjön nektek a videó. De nyugi shortsokkal fogok készülni. Srácok, nektek olaszba jó lesz, itt izgalmas lesz, mindegyik shorts. Előre elmondom, most kell mondanom, igen. De megnézem, hogy hányan nézzétek meg a videót. Nos srácok, egy Humble Stumble pálya. Ezt a videót azért egy winner szeretném zárni. És van már olyan ember itt, akinek van emótja. Azért nem botokkal vagyunk, látszik. És 6. Most látok itt viccen Jungle Roll pálya. Gyerünk! De nem baj, ha elbukom, mert úgyis átválthatok speciálra. És előrébb vagyok, mint az srác. Te meg, srácok. Na srácok, átváltatok speciálra. Mondom, nem ide. És ha tetszett a videó, iratkozzatok fel, nyomjatok egy lájkot, sziasztok!